Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban ezt a képen látható ACME első osztályú mávos 5. korszakos APMZ kocsit fogom egy kicsit közelebbről bemutatni nektek. Ennek a kocsinak az az apropója, hogy javarészben nektek köszönhetem, hogy végre meg tudtam venni ezt a kocsit, ugyanis ugye amikor föltettem egy ilyen kis posztot, hogy én ezt a kocsit nagyon régóta keresem, akkor egy csomóan rám írtatok, ott kommentbe is különböző kis apró hirdetési oldalakról ajánlottatok ilyen kis kocsikat, és az egyikről sikerült megvásárolnom a hirdetett kocsit, és ez meg is érkezett hozzám. Úgyhogy most ezt a kocsit fogom egy kicsit közelebbről bemutatni nektek. Ugye mit kell tudni róla, ez az ACME-nak a gyakorlatilag második szériája, ugye az első széria a MÁV startos kivitel volt, ugye először az AMZ, BMZ kocsik jöttek, utána jött a BCMZ, a VLABMZ, a VRMZ, illetve ugye az APMZ és a BPMZ, tehát a termesek, ezek mind startosak voltak, és akkor utána a következő kiadási hullámba kerültek sorra a mávos kocsik. A mávos kocsiknak az az érdekessége, hogy ezek a gyártáskori állapotot tükrözik, ugye feliratozásban is. Hát nézzük is, megbontjuk is ki a dobozból a járművet. Egy nagyon szép állapotú kocsi érkezett hozzám, gyakorlatilag szerintem a pályán nem nagyon volt, az eladó is azt mondta, hogy igazándiból csak minimális fotózása lett elővéve. Hát ugye látjuk is, hogy még a kuplungok sincsenek felrakva rá. Most arrébb rakom ezt a kis dobozkát. Itt a kis zacsiban benne van minden kis kiegészítő, de akkor ezt most félre rakjuk. És akkor itt van maga a kocsi. Megkockáztatom, egyébként ugye az AMZ-vel karöltve szerintem ezek az első osztályú kocsik messze a legszebb magyar járművek közé tartoznak az én véleményem szerint. Ugye ezek a keret nélküli füstszürke ablakok, az egésznek a kialakítása, formavilága, nagyon, nagyon jól eltalált járműről beszélünk, és szerintem az ACME kivételesen nagyon jó minőségben készítette el ezt a kis kocsit. Itt egy kicsit közelebbről megnézzük, ugye mávos 5. korszakos a jármű. Nagyon szép, nagyon élesek a feliratok. Ez a 104-es pályaszámú kocsi, minden a helyén van. És nem csak itt a kocsi oldalán, hanem itt ugye az alvázon, és ugye ez az ACME-nak a specialitása, hogy itt szépen mindent feliratozott. Itt, ami érdekesség, hogy itt van ugye a klímának a kis szellőzője, mögötte, sajnos itt a feketébe talán annyira nem látszik, de ez egy fotomaratott alkatrész van mögötte, egy ilyen kis rácsos, tehát még erre is figyelt a gyártó. Alapvetően a kocsi végek is rendben vannak, ugye azt észben kell tartani, hogy itt ugye kétfajta kocsivég kialakítás van, amit én KAF kocsiknál láttam, az egyik ez az ACME féle. Itt, hogyha megnézzük, látszik, hogy így a tetővonala teljesen síkban van, és ha megnézzük, itt a bordák is így tartanak össze, illetve a másik, itt hoztam egy NMJ típusú kocsit összehasonlításként, azaz ő kialakításuk, ugye ezek állítólag a korábbi railtop szerszámokkal készültek. Itt talán jól lehet látni, hogy a kocsi vége fele, ez egy kicsit lefele hajlik itt a végén, illetve a tetőbordáknak is az összetartása egy picit más. Most én nézegettem képeket az igazi kocsikról, itt most egymás mellé raktam a két járművet. Én nézegettem képeket az igazi kocsikról, szerintem az igazság valahol a kettő között van, talán egy picit közelebb az NMI verziójához, de itt ebben egy pici kompromisszumot kell szerintem mindenkinek kötnie, mert az ACME-nál én azt vettem észre, hogy nem tartanak kellőképpen össze ezek a bordák, az NMI-nél meg egy picit talán túlzottan is. Illetve az övénél ez a kis lecsapása a kocsi végnek, itt fönt,
ez minthogyha egy picit túlságosan erős lenne. Tehát az igazi kocsinál nem ilyen nagy ennek a szöge. Illetve hát ami ugye érdekes lehet, azt szokták is mondani mindig az ajtók kialakítása, illetve az ajtókon az a kis ablak, ahol hát bizony van eltérés. Itt is igazándiból én nem tennék most igazságot egyik gyártó javára se. Minimális a különbség, talán az Acme-nél egy picit filigránabbra, szebbre sikerült az egész, az NME-nél minthogyha egy picit túlságosan itt a képen jobbra lenne az ablaka. Most az, hogy ez csak a tamponozásnak, vagy magának a kialakításnak a velejárója, az picit így be tudja csapni a szemet, de hát alapvetően ilyen különbségek vannak a kettő kocsi között. Meg kell mondanom, hogy nekem az Acme-nak a komplett feelingje az egy picit jobban tetszik. Nem csak azért, mert van benne belső berendezés is gyárilag, és nagyon szépen kidolgozott belsője van tényleg, hanem valahogy az egész formát ők egy picit, minthogyha jobban eltalálták volna. Sajnos ugye ez az első eresztésekből származó kocsi, ugye továbbra is megvan az a hátránya, hogy a forgóváz az nem stimmel, tehát ez egy Fiat forgóváz van alatta, nem a KAF kocsik alatt levő GC5-ös típusú. Ez annyira nem látszik, ugye fekete az egész, jellegében olyan hasonló, meg ugye most már az új kocsiknál a rendes GC5-ös KAF forgóváz van alatta, de hát azért ez annak idején is mindig egy picit téma volt, hogy kinek fér bele, kinek nem fér bele. Látjuk, hogy alul a tárcsafékek is az imitációik ott vannak, illetve itt van a sínfék is a kocsin. A forgóvázakról még annyit, és egyébként ez feltűnt nekem az újabb festési variánsú kocsiknál is, ugye a Hungária szettes kocsiknál, ahol már a helyes forgóváz van fönn, hogy ha megnézzük, itt például, ez sajnos itt az NME ezt nagyon jól eltalálta, hogy KAF kocsiknak van egy jellegzetes ilyen kisiklás gátló, vagy nem tudom mi a pontos megnevezése ennek a kis kockának, amik itt föl vannak fröccsöntve a forgóvázra. Ennek az a funkciója, hogy ha megy a vonat, és mondjuk kisiklana, akkor meggátolja azt, hogy a forgóváz az így nagyon ki keresztbe álljon a pályán. Ugye az igazi kocsikon ezek az alváznak a részei, tehát ezek oda vannak rögzítve, ugye H0-ba ez azért a forgóvázra került, hogy ugye el tudjon fordulni a kis szűk ívekben. Ezek a kis kockák, ezek nincsenek az újabb forgóvázas Acme kocsikon sem kidolgozva, tehát ezek hiányoznak róluk. Ez egy picit fájó pont, mert hogyha megnézünk egy képet egy ilyen KAF kocsiról, akkor egyértelműen látszik, hogy ezek azért úgy masszívan ott vannak a forgóváz mellett, és olyan jellegzetes kinézetet adnak a járműnek. Hogyha itt tovább megyünk, látszik, hogy szépen kidolgozták a teljes jármű alját, itt a légcsatornák, fékvezetékek, féktartályok itt vannak, ez valami akkumulátorláda lehet itt a két végén, nem tudom pontosan, úgyhogy ez egy nagyon jól eltalált jármű. Neki már rugósak az ütközői, ez azért érdekes, mert megvan például az első kiadásos startos AMZ-m, annak még nem voltak rugósak, ugyanén a kialakítása, csak annak olyan, mintha beragasztották volna ide a kis ütközőket, neki egy picit szépen rugózik, illetve hogyha megnézzük itt a kocsi végén, ez a kis lejáróka, ez lehajtható, tehát hogyha így szerelvénybe sorozzuk, akkor ezt ide lehet hajtani, ha a szerelvény végén van, akkor pedig így szépen föl tudjuk ezt az egészet hajtani. Úgyhogy hát alapvetően szerintem a MÁV egyik legszebb kocsiját tartom itt most a kezemben, nagyon örülök neki, mert rengeteg 90-es évekbeli nemzetközi vonatba besorozható ez a jármű, és nagyon univerzálisan felhasználható kis kocsiról van szó.
igazándiból örülök neki, hogy végre meglett ő is. Nagyon régóta vadáztam erre a kocsira, tényleg egy időszakban alig-alig bukkantak fel belőle, gyakorlatilag egy-két külföldi oldalon láttam én is ilyen 35-40 ezer forintokért, hát annyit nem gondoltam adni érte. Ezt szállítással együtt egy 25 ezer forintért sikerült most hozzájutnom, hát nagyjából ennyibe kerül egy ilyen új IC plusz vagy új arculatú festésű kafkocsi is szedben, ugye, hogyha most elosztjuk az árát, tehát elég korrekt áron sikerült hozzájutnom, gyakorlatilag egy pályát sose látott darabhoz szerintem, mert a kerekeken itt, hogyha megnézem, itt semmilyen fajta kopás nyom nem található. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!